Biztosan többekkel megesett már, hogy egy izgalmasabb esemény hallatán, egy érdekes eset kapcsán arra gondolt, írni kéne ebből egy történetet. Biztosan. A mi történetünk viszont egyáltalán nem így született. Adott 3 tárgy. Egy papírrepülő, egy rozsdás csípőfogó és egy szalmakala. Semmi több. Miként lesz ebből mégis történet? Hogyan kezdődhet el a mese? Egy repülő a dzsungel fölött száll, majd lezuhan. Na jó, talán ez egy kissé hirtelen kezdés. Gondoljuk csak végig az elejétől. Lezuhant az őserdőbe, és jött ez az a kalap, el akarta hipnotizálni, és tovább nyitottam. De nem a repülőt akarta az utasokat. Abban talán mindenki egyetérthet, hogy szálljon fel az a gép szép nyugodtan. A B512-es robotpilóta konstrukció üdvözli Önöket a Bombay felé induló járaton. Kérem, kapcsolják be öveiket, felszálláshoz felkészülünk. Végre nyugodtan utazhatunk a papírrepülőnkön. Mielőtt felbukkanna a másik 2 tárgy, lássuk, mit tudunk róla. Régebben ott voltak a királyságok, majom királyságok, és ott ez egy majomvarázsló, ezért készített ezt a kalapot, hogy át tudja venni a szomszéd majom királyságnak az országot. Az egy nem is egy majom királyság volt, hanem ott oroszlánok is voltak, és az oroszlánok segítettek a majmoknak, és le akartak győzni. Ha így folytatjuk, előbb veszünk el a részletekben, mint a mesebeli dzsungelünkben. Vriccső az a rövidítés a vércsípőszalag, és ez egy krokodilnak és a vámpírnak a gyereke, és hát a nagyságát változtatni tudja, mert nagyon optikus, és hát egy nagyon gyűlöli az embereket. Gyűjti a fogaikat, meg a szemgolyókat, meg mindenféle, meg a fejüket is levágja néha, és hát igen, szóval, és azt is néha pedig meg repülni is tud, láthatatlan szárnya vannak. Rendben, ezt most foglaljuk össze. A repülőn utazik 2 főhősünk, egy kalap, akit Miss Cukornak szólítanak, és Vriccső a vércsípőfogó. Előbbiről az ismeretes, hogy egy kissé hiú, és kevéssége mellett hipnotizálja is az embereket. Az utóbbi pedig meglehetősen gonosz, és folyton rosszban sántikál. Az egyszerűség kedvéért mindkettőjüket egy nyugalmazott bűvész bőröngyébe zárva utaztatjuk a gépen. Míg egyszer csak egy enyhébb légörvény hatására a bőrön kiborul, és hőseink kiszabadulnak. Végre szemet vagyok! Mit tudnék csinálni? Már megvan! Elvágom a robotpilóta kábelét, és akkor lezuhan a gép! A dög erekta a káb eleimet, hölgyeim és uraim, zuhan! Egy repülő a dzsungel fölött áll, majd lezuhan. Repülőgépünk ezúttal tényleg lezuhant. Az utasok a dzsungel legmélyén találták magukat. A pánik közepén csak Miss Cukor maradt nyugodt, akit egy furcsa szerzettel hozott össze ez a katasztrófa helyzet. Nézzenek oda, micsoda pompás kalap! Megmutatom a többieknek. Egy divatban megtalálta a kalapot, erre néhány barát nője is észrevette, és elkezdtek összekedni a kalapot. Az egyik majom, aki először észrevette, megfogta, elrátott a többitől és elvitte. Ahogy szaladt, egyszer csak az útjába akadt egy ág, és elesett, és akkor a kalapnak volt alkalma őt meghipnotizálni. Na te divatmajom, mostantól azt teszed, amit én mondok neked. A divatmajom azt csinálta, amit a kalap akart. Most pedig elviszel a többiekhez. Az erdő sűrűjében meg is találták a többi divatmajmot, akik kedvenc időtöltésükkel, pózolással és fotózkodással voltak elfoglalva. Nem, mit sok az. Cheese. Miss Cukornak megtetszett ez a divatos társaság, de szeretett volna ő a legszebb lenni mindközül. Ezért gondolta, hipnotizálja ezt a szépelgő csőcseléket. Ó, milyen gyönyörű kalap vagyok! Nézzetek rám! A divatmajmok azonban annyira el voltak foglalva magukkal, hogy meg sem hallották Miss Cukor megbabonázó hangját. Annál inkább érdekelte őket, hogy a lezuhant repülő fedélzetén milyen divatos holmikat találhatnak,
el is indultak a felfedező Ezek útjukra. a divatmajmok olyan ízléstelenek, nem veszik ki a szemük, hogy én milyen gyönyörűséges Amíg Miss vagyok. Cukor mérgelődve követte a majomtrend képviselőit, a repülőgépen folytak az események. A repülőn Feri is ott volt. Vritső gondolta, könnyű préda lesz, és akcióba lendült. Megpróbálta kihúzni az első fogát, de nem sikerült neki, ezért megpróbálta a másodikat, de az annyira bent ragadt, hogy nem tudta győzni, ezért elkezdte a többi fogát húzogatni, de semmelyik nem jött ki, mert még gyerek volt. Segítség, van mi? Hogyan van mi? Nem mondja, nem megy nekem valaki, az mi másod bele a számba? Nem kell félned, csak a fogadat húzom ki. Arra már úgyse lesz szükséged. A többi divatmajomnak meg Vritső nagyjá változott, és levágta a fejét. Na, ezzel megvolnák. Most jön a repülő megsemmisítése. A divatmajmoknak ugyan nem esett jól a merénylet, de nem is bánkódtak igazán, hiszen a divatos kalapok próbálgatásán kívül nem sok egyébre használták fejüket. Mégis hogyan lehetne ezt az őrült gonosztevőt leállítani? Biztonsági rendszerbe kapcs, támadó ártalmatlanítása. Erre a robot oda ment, és bekapcsolta a biztonsági rendszert, hogy megáramozta azt, aki támadott, és ezért Vritső eszméletét vesztette az áramütés hatására. Erre megnyugodtak a kedélyek. Feri is abba hagyta a sírást, mikor megtalálta végre édesanyját. Egyedül Miss Cukor lett izgatott, ugyanis Feri fején egy olyan kalapot látott meg, amilyennel még soha korábban nem találkozott. Micsoda gyönyörűséges kalap! Ilyet még az áruházban sem látni. Azonnal beleszeretett és rájött, már nem akar többé mást meghipnotizálni, csak szíve választottját. Feri kalapjának esélye sem volt. Ott helyben összeházasodtak. Hogy mi lett Vritsővel, a divatmajmokkal és a többiekkel, ki tudja. Legyen ennyi elég mára az izgalomból.